Jó napot kívánok, köszöntöm a Peca TV nézőit. Pergetni indulok, tartsanak velem, mert itt az ősz, és ebbe borongós időbe, különösen a sötétedéskor a mély vizekbe, könnyű megtalálni a süllőt. Főleg úgy, ahogy én szeretek pergetni, plasztik csalikkal. Hogy is mondtam? Igen, borongós időbe, mélyen, sötét búvóhelyeken, és plasztik csalikkal. Pontosan ez történt a minap, amit meg szeretnék mutatni. Nagyon-nagyon jól fogtunk süllőket. Sekély vízbe, 40 fok napsütésbe, és búvóhely nélkül a kopasz iszapon. Szép az. Ezek az augusztusi süllők nagyon vadul kaptak, de nem biztos, hogy nagyon éhesek voltak, ügyesen trükközgettünk a plasztik csalikkal, és egyszerűen becsaptuk őket, mindegy, hogy a twisternek a farka mozgott incsiklandóan, vagy a gumihal játszott egy picit előttük táplálékhalat, egy biztos, egyik a másik után kapott, különösen az én horgomra. Ez fogó. Ami nagyon fontos volt a fárasztások közben, hogy semmiképpen ne legyen a zsinór laza, mert abban a pillanatban a dzsikhorgot a süllő ki tudja rázni a szájából. A csontok közé, ha akad ez a horog, hiába éles, belazul a zsinór, egy fejrázás, amit a süllő nagyon szeret csinálni, és már is röppen ki a horog a szájából, illetve locsan ki a szájából. Bizony, ilyen is előfordult néha. Hoppá, mi történt? Visszakapta egy perce korábban a szabadság, mint ahogy terveztem. Talán én ezt úgy mondanám, hogy lemaradt? Hát az ügyetlen horgász botjáról. Én úgy élem meg, hogy korábban engedtem vissza, mint szerettem volna. De nem maradt le. Nekem jött, és nem neked. Tehát teljesen szabályos. Mert ahhoz képest, hogy 8-2 a javamra. Na jó, mondjuk na, az igazat. Beszélgessünk a halakról, jó? Jó, akkor 5-3. Bedobást. Bedobás, ezt úgy csináltad, mint amikor favágni vagy az erdőn. Hogy van ez a magyar mondás? Laktyúk is talál,
süllőt. Jó ez a bot. Ez egy erős süllő. És jól dolgozik. Igen. Ez a kis villámportja csupán néhány órát tartott Tamás barátunk meghívására. Most is szívesen gondolok rá, nagyon jó volt ott lenni, és főleg azért, mert egyetlen süllőnek sem görbült a hajaszála, vagy a pikkelye szála sem.